Dale-Uist nyugati fövenyei kilométereken át húzódnak a sziget déli végétől az északig. Kelet felé tekintve a vadvirágos fenyért láthatjuk, mely a hegyekig húzódik. Ott, a hegyek lábainál fekszik Delboro, a kisváros, amely minden évben a gél nyelvet és zenét oktató nyári iskolának, a Keolasnak ad otthont. A Keolas minden év július elején egy hétig tart. A diákok a világ 4 sarkából jönnek, hogy belekóstoljanak a nyugati szigetekhez tartozó kisközösségnek a gazdag zenei és általában kulturális életébe. Az iskola több mint 10 éve működik. Ez idő alatt jó néhány diák rendszeres résztvevő lett, és így tartós barátságok szövődhettek közöttük. Az óraközi szünetekben az étkező megtelik a skót, gélül és angolul társalgó tanulókkal. Új arcok láttán mindenki megörül, a lelkes fogadtatás nem marad el. Rory McLean első alkalommal van itt diákként. Invernessben lakik és ismert gél műsorvezető. Dale Cummings még messzebbről érkezett, Amerikából, Seattle városából. 8 évvel ezelőtt járt itt először, és azóta minden évben visszatér. Az iskolának szoros kapcsolata van a városka lakosságával. Mary McInnes minden évben az iskolát szervező és irányító helyi bizottság elnöki teendőit látja el. A szünet után a diákok vissza kell, hogy térjenek a tantermekbe. A gél nyelv oktatása kiemelt szerepet játszik az iskola mindennapos tevékenységében. Ezen felül a tanulóknak 2 zenei kurzust kell választaniuk. Ezek között van hegedű, mely itt elég erős kép-bretoni stílushatást mutat, valamint szintetizátor. Igen sok diák választja a gélnyelvű éneklést oktató tanfolyamot. És persze Uist szigetén egy zeneiskola nem lehet teljes duda nélkül. A táncoktatás pedig a Cape-Bretonban még ma is élő régi steppe hagyományaira összpontosít. A tanulás nehéz munka, melynek hatására az ember tisztességgel megszomjazik. Az iskolai órák után néhány diák a legközelebbi kis vendéglőben folytatja a munkát kitartóan. A hét folyamán a számos esti rendezvény szorossá fűzi a kapcsolatot a helyi lakossággal. Legyen szó házi buliról, koncertről vagy a fenyérren tett kirándulásról, a diákokat a helyszínre szállító autóbuszok mindig rendelkezésre állnak. És hát a dudásoknak is jár egy kis pihenő. Szerda este a Dale-Uisttel szomszédos Ruskay szigetén van egy táncest. A 2 part között már sáncút vezet, vagyis nincs kifogás a távolmaradásra. A helyi zenekar a diákok érkezésekor már javában zenél. Akik e táncban még járatlanok, türelmes és profi segítséget kapnak.
Az est változatos zenéi alkalmat adnak mind a tanároknak, mind pedig a diákoknak, hogy bemutassák stepptánc tudásukat. A Keolas jelentősen hozzájárult ahhoz, hogy a kihaló félben lévő gélzene és tánc a mai élő gélközösségben új erőre kapott, és ez tevékenységének talán legfőbb jellemzője. Ez a zenében és kultúrában bővelkedő hét hatalmas élmény mindazoknak, akiknek van szerencséjük megtapasztalni. Ahogy a nap leszáll nyugaton, most, a tanfolyam félidején mindenki számára világos, hogy sok még a tanulnivaló.